Na csáó mindenkit, Lőrinc Gabi, üdvözöllek a videómban, és most arról szeretnék beszélni, hogy az Ethereum az összeomlás szélén áll. A történetében a 3 napos csárton egy halálkereszt kezd újabban kirajzolódni, ami után nagyon-nagyon nagy beesés várható. Ha érdekelnek a részletek, Steve-ot hívom segítségül, végignézve a videóját nagyon jó szemlélteti és végigmutogatja az egészet, hogy mi volt, mi van és mi várható a jövőben, és az árat is predikálja, hogy mennyi lehet ő szerinte ennek az esésnek az alja. Úgyhogy tarts velem, ha úgy gondolod. Ethereum ETH could be on the verge of a major, significant mega crash. This is very serious if you hold ETH, or you're thinking to hold ETH, or you would like to get into ETH in the future. This may be one of the most important videos that you watch on Ethereum to understand this major move that is. Tehát ha van Ethereumod, vagy tervezel Ethereumot venni, akkor egy hatalmas nagy összeomlás várható, és ez a legfontosabb videó, amit meg kell nézni. Brewing, and it's lining up pound for pound, move for move, and it spells an absolute disaster. However, this could Teljes összeomlás várható, végignézzük szépen mozgásról mozgásra az egészet. spell one of the best buying opportunities. When you finish this video, you're going to understand where an incredible area to buy Ethereum. And if you like Ethereum, this is where to load up. But it's Ha van Ethereumod, akkor a videó megnézése után meg fogod látni azt az árat, amikor nagyon-nagyon jó beszálló lesz. getting very serious as we have a mega 3-day death cross quickly approaching with Ethereum. It just happened with Bitcoin. We're going to cover the last. Tehát a 3 napos csárton egy hatalmas nagy összeomlás látszik kirajzolódni, ugyanúgy, mint ami a Bitcoinnal történt nem túl régen. Time that this happened with Ethereum and what has happened. And so far, in each move, pound for pound, the fractal patterns are repeating. The secrets are in the charts. We're going to dive deep into the charts. And hát ugyanúgy, ahogy a múltban történt, ugyanúgy most is a chart folyamatosan mutatja, és a titkot mondja ki mindenkinek, ami látszik benne. only cover the facts and the charts. I'm also going to give you my honest opinion on what I believe is going to happen, and some price targets will be revealed in this video. If you're A videóban el fogja mondani az ő ár jóslatát, hogy mennyi lesz az az összeg, amennyi várható az összeomlás alja. new here, my name is Steve. I started in the stock market a little over 20 years ago. I made every mistake in the book, and over the past 20 plus years, I figured out how to dominate this game. I'm here sharing my tips and secrets with you so you can have substantially less stress and a lot more success. Tehát ő Steve 20 évben van a kereskedésben, kriptóban 2017-től, az összes hibát elkövette, amit lehetséges, és azóta megtanulta uralni a piacot, és segíteni fog mindenkinek a videójában, hogy fenntartsa a nyugalmat és a lehetőséget. Yes, we've been covering crypto since 2017. Our main focus on this channel is to help you use your crypto to get closer to financial freedom. Tehát az ő célja az, hogy hozzásegítse a nézőit ahhoz, hogy minél hamarabb elérjék a pénzügyi szabadságot. Hit that subscribe button right now. Let's jump straight into it. We're going to cover Ethereum in a way that you haven't looked at it before. Now you've heard of the death cross, and if you're new to our channel, then you may have heard of the death cross on the one day, but not much other than that. Well, Tehát ha úgy vagy a csatornánál is még a Death Crossról nem hallottál, akkor ez nem egy új dolog, ez már volt egyszer, és most másodjára kezd kirajzolódni újonnan. we started covering the death cross back in 2018, and we covered it with Bitcoin. Bitcoin was on the verge of a 3-day death cross, which Ethereum also had in 2018. 2018-ban ugyanúgy, ahogy a Bitcoinnak volt a 3 napos csárton egy halálkereszte, ugyanúgy az Ethereumnak is van. A lot of people didn't want to believe that we could crash substantially lower in Bitcoin back in 2018 after the 3-day death cross, but that's precisely what we did. However, Sokan nem gondolták, hogy utána egy őrült nagy beesés jön, de sajnos jött. with Ethereum, it crashed even harder.
it was even more dramatic. And when I show you this chart and we line it up pound for pound, you're going to see. Az Ethereumnál még nagyobb esés jött, mint a Bitcoinnál. What our focus is on this channel are the biggest moves in crypto. That's why you just subscribe to our channel. We cover the biggest moves. We covered the 3 Az ő videóján pont ezekről beszél, ezekről a legnagyobb mozgásokról, azokat próbálja összegyűjteni a videójában, és ezekről készít tartalmakat. day death cross months ago, preparing our community for a mega crash in the entire crypto space. Not a couple weeks ago or a couple days ago, about 4 months ago, we started preparing everyone in our community for a mega crash. Nem egy-két napja, hete találta ki ezt az összeomlást, hanem már hónapokkal ezelőtt erről beszél, hogy ez fog történni. We're in the midst of it, and I'm here to tell you it could get substantially worse for Ethereum. Let's take a look a little bit closer at the facts and the charts. Nagyon-nagyon rossz lesz az Ethereumnak ez a beesés, nagyon vissza fogja az árát venni. Back in 2018, we were holding this green line as support. Through the bull runs, we will hold this green line as support, right? And then you can see in 2020, we did the same thing. We held 2018-ban, az előbb mutatta, a zöld vonalat követve, ez a folyamatos támasz, amit az árfolyam tud tartani. Ugyanezt történt 18-ban, most 22-ben, amikor felfelé megyünk szépen, akkor tartja ezt a zöld vonalat, ami az 50-es mozgó átlag a 3 napos csárton. through the entire bull run, we held this green line as support. When we started to have trouble and we dropped below this green line, just like in 2018, we dropped. Amikor bajba voltunk, mikor leszakítja az árfolyam ezt az 50-es mozgót, és utána gond jön. Below by a substantial margin, all the way down to this pivot point. And we'll just take a measured move so you can get a sense for how this is looking. We dropped about 50% below this green line and then rallied all the way back up only to be rejected. Tehát amikor leszakítjuk az 50-es mozgót, akkor itt 2018-ban egy 50%-os rally jött, hogy újra megpróbáljuk ezt visszatörni, de nem sikerült. From this green line. Why? Simply because what was our support got broken, so it becomes our resistance. As soon as És azért, mert amikor leszakítottuk ezt a zöld vonalat, a mozgónkat, akkor innentől kezdve ez már ellenállás lett, nem támasz. you break support, it becomes your resistance. It's as simple as that. So we dropped 50% below and then rallied all the way back up only to get rejected. That Tehát, precise move amikor leszakítottuk, megpróbáltuk áttörni, de sajnos elutasította a piac. Most 2022-ben ugyanez. happened in 2022. Once we finally broke it, let's see how far we moved down below. Remember, the last one was about 50%, and this one is about 44%. Most 2022-ben nem 50, hanem csak 44% volt ez a beesés itt. Pretty much similar. And then we rallied all the way back up only to get rejected. And then only once we got rejected from this green line, and again, És ugyanúgy megvolt itt is januárban a rally, tavasszal, de elutasította a piac, és utána mentünk lefelé az árfolyammal. during the bull run, green line support, we broke support, it's resistance, we got resistance. That pushed us all the way back down through the red line into the same fractal pattern that you see here. És ugyanaz a grafikon látható 22-ben, ami 18-ban. Ugyanazt rajzolja teljesen a piac, 4 év elteltével. So you see circle number 1, rejection from the green line. Circle number 1, rejected from the green line. Right after rejection from green line, we plummeted all the way through the red line to form this fractal right here. Amikor elutasította ott a piac, az árfolyam elindult lefele, leszúrtunk a piros a 200-as mozgó alá, és most jelenleg itt tartunk. 2018, most 2022, csak pont belelóg, itt tartunk most. Okay, that's the move we're in as we speak. Now what's interesting is this move is, you can see once we started this fractal pattern, this move is about 50 days, 54 days before we had the death cross, meaning this. Amikor ide beszakadtunk, 54 napig tartott ez a fraktál mozgás, még el nem értük ezt a death cross-t. Fractal pattern that we're in right now, that we were in 2018, similar to now, back then
was about 54 days before. Okay. Így van, tehát ettől a mintától, amikor itt megkezdődik ez a konszolidációs szakasz, ez a halálkereszt, ez itt 54 napig tartott, még ezt elértük. Okay. Now, as we look at today, you can see we broke through, and this pivot point here is roughly 51 days before we're scheduled to have the death cross. 51 napunk van, hogy elérjük az Ethereum chartján a halálkeresztet. On the 3 day. So if you line this up, pound for pound, move to move, we're in these fractal pattern. And this pattern is repeating itself. Now, are we going to sit here and A minta teljesen ismétli önmagát. say, hey, it's going to repeat every step of the way and each day it's going to react? No, this is a big picture concept, and the big picture is crystal clear. This could get substantially worse. Tehát ez a messziről való kitekintés, ez a távoli grafikon, ez teljesen mutatja a valóságot. Nagyon tiszta az egész, semmi For zavaros. Ethereum. Not a little bit worse, substantially. These are the major moves we're talking about, because Ethereum... Tehát ő csak a nagy mozgásokról beszél, nem a napi egy-két gyertya fel, vagy nem foglalkozik. A tényleges nagy csártokról beszél, amiből lehet olvasni. Went from this fractal pattern, which was roughly, we'll call this what, 30% below this level here? Yeah, we're about 30% below our red, right? What are we today? We'll look at our red here, and yeah, we're about 30% below right now. 2018-ban a piros vonal alatt 30%-on kezdődött meg a konszolidáció. Most jelenleg ugyanott vagyunk ebben a szakaszban, hogy 30%-ra vagyunk lejjebb ettől a piros vonaltól, a 200-as mozgótól. Now, so you can see, it's pound for pound, move for move, and the big picture is crystal clear. And again, right now... Tehát a nagy térképen minden kristálytiszta, hogy mi történik. Teljesen látszik minden. Now we're just presenting the facts. And if this is your first time watching our video, you just subscribe because you do not want to miss these major moves. Imagine... Ha most vagy itt először iratkozz fel, hogy nem maradj le ezekről a nagy mozgásokról. Following crypto in 2018 and having everybody be incredibly bullish that we're going back to the moon, and our channel was talking about a mega crash. It's just... Tehát mindenki arról beszél, hogy megyünk felfelé, nem most, hanem régebben, de ő már akkor is mondta januártól, hónapokkal ezelőtt, amikor itt elutasította a piac ezt a kitörési kísérletet, hogy nem gyerekek, nem felfelé, hanem lefelé fogunk menni, és igaza lett. The same thing that happened in 2022. 4 months ago, everybody was incredibly bullish and we were calling for a mega crash. Now we're in the midst of a mega crash and it could get much worse, right? Now I want to give my open and honest opinion on what I believe is going to happen, because just using your naked eye, you can see, okay, dropped 50% below this green line and then rallied all the way up to get rejected from this green line, and then we plummeted about 30% below the red line. 2022, we plummeted 50% below this green line, rallied all the way up to the green line, only to plummet all the way through the red line, and now we're about 30%. Most ismétli, hogy amikor leszakítottuk, az árfolyamot egy 50%-os emelkedés, a zöld vonalig, aztán utána megint le egy 30%-os. Below. And by the way, we're about the same number of days prior to the death cross. You can see this indicator here is our custom indicator. This tells you, this projects when this death cross will happen, and it's based on price action, so this can move day to day, fluctuate a little bit here. A halálkereszt az itt várható, ahogy be van rajzolva, persze ez sem dátumra pontosan, hanem az árfolyamtól függően egy-két napot, hetet ez is mozoghat, de látszik, hogy ott várható már nem sokára, hamarosan. But you can use your naked eye to say, okay, Ethereum went from this fractal circle all the way down to here. This is not a 5 or 10% drop. This is substantial. So how much of a drop is it? Where could this put us in prices? And more importantly, what do I anticipate is going to happen? Now, I do want to say this is a bear market. We not have been in a bear market for a couple weeks or 1 or 2 months like some people project. We've been in a bear market for a long time. Most ebben a helyzetben mi az a legjobb, amit tehetsz? Most ez a medvepiac, ez nem egy hétig, nem egy hónapig fog tartani, hanem ez egy sokkal hosszabb időszak lesz.
And we're still in the beginning stages of this bear market. It's still playing out, right? You can see. Tehát még most a medvepiacnak a legelején vagyunk ennek a szakasznak. That I just want to show you something that I hope you're sitting down. If you love Ethereum like I do, I want you to sit down when I'm going to show you this, because I want to paint a picture that nobody has painted for you before. Because a lot of people are like, hey, Ethereum's going to rebound. Hey, we're going to go back to the moon. But take a look at this. Van Ethereumod, akkor ülj le, mert most olyat fogok mondani, hogy lehet, hogy meg fog lepni, mert az Ethereum nem felfelé fog szárnyalni, hanem menni fog még bőven lefelé. So we can all agree, you and me, we can all agree, and everyone else watching this video, we're in this fractal pattern. All right, all the data points point to that. There's no data points that point to we're not in this fractal pattern. Take a look at this. If we ask ourselves, when did prices start to get above this fractal pattern? How long? Figyeld meg, amikor elkezdődött ez a leeső szakasz, mikor volt utána, mennyi idővel volt, hogy az árfolyam újra elérte ezt a szintet, amit most elkezdtünk? How long was it? Because we didn't really get above here and stay above. It actually was all the way here. So how many days was that? Is that like 100 days? Is that a couple months? Tehát amikor leesett az árfolyam, most ebbe a szakaszba, utána mennyi idő múlva kezdődött el újabban az emelkedés? Tehát innen, ettől a szakasztól eddig valóban hány nap telt el? No. Take a look. If we just take a measured move from here, and we're trying to understand at what point did we get back above these prices, okay? How long was it until back here in this fractal pattern, how long was it until we actually got above these prices? How long are we talking about? Well, I hope you're sitting down because it tells you right here on the charts with the facts. Back in 2018, this fractal pattern took about 750. Tehát nem kitaláció, nem fejtegetés, a chart megmutatja, 715 nap volt, amíg a piac tudta ezt az árat újra produkálni. Ez 715 nap. Ez majdnem 2 év volt. 15 days to recover. 715 days. About 2 years it took us to recover and get back above these prices. Tehát majdnem 2 év volt az, miután újra arról beszélhettünk, hogy elértük ezt az árat, és indult egy emelkedés. That means, theoretically, if we were to complete this full fractal pattern in terms of time, it would be 2 years from now until prices got above $1,831 for Ethereum. Now that Tehát most a chart ismétli önmagát, 1831 dollárnál jár itt az Ethereum. may seem like absolute BS. There's no way in hell this would ever happen, but I'm just presenting to you the facts. I have not. Nem biztos, hogy ez fog történni, mint ami a múltban, de ő csak azt prezentálja, ami a tények. Said that's what I believe. I'm going to tell you what I believe is going to happen here in a moment, but I just want to present you the true and honest facts, no BS, no fluff. I'm not trying to make you feel better. I'm just giving you the facts. Tehát ő csak a tényeket mondja el, ő nem akar téged mesébe, álomba ringatni, reményekkel tölteni, hogy majd megyünk fel hosszú távon, meg HODL. Nem, a tényeket mondja el, hogy mi volt a múltban és mi várható most. This is a chart. I read it to you like a book. You take it for what you wish. But I guarantee if you're new here, you just subscribed because what we present on this channel is straight to the facts, no BS, and the biggest moves in the space. So make sure you hit that subscribe button. Now, I want to give you my honest A legnagyobb mozgás várható. Most, a legnagyobb. opinion, but let's be very, very clear about something. We're in a bear market. This is a time to learn. Your portfolio is hurting. You want to... A meglepiacban jön el az az idő, amikor megtanulunk gyakorlatilag tanulni a hibáinkból. Ez a medvepiac a legalkalmasabb erre. recover your losses, the only way to do that is through education.
Tehát, amikor a portfóliód nagy részét elveszted, mert rosszkor szálltál be ebbe az egészbe, meg kell tanulni ezt a dolgot kezelni, és tanulni, hogy legközelebb ne kövessd el ezt a hibát. You have to do it. I got in stock market a little over 20 years ago. I got destroyed because I didn't have the education. My ego got telling me I know what I'm doing. I didn't know what I was doing. Amikor ő 20 éve elkezdte a tőzsdén a kereskedést, nagyon sokszor az elméje mondta neki, hogy mit kell csinálni. De egyszerűen az érzelmei nem tudták közös nevezőre jutni, és mindig a hülyeséget csinálta. És nagyon-nagyon hosszú idő kellett, még megtanulta uralni az érzelmeit, és logikusan dönteni a tudata alapján. You need that education to recover your losses. I've taken my 20 plus years of information and mistakes and knowledge and dominant strategies, condensed it down into the most simple and dominant strategies. If you're serious about recovering your losses and you're serious about gaining financial freedom in crypto, you need to sign up to my courses. My courses have changed. Jó, most a kurzusát ezt átugorjuk, mert amúgy vannak jó kurzusai, és meg lehet venni, meg tanulni tőle, biztos, hogy szuper, de most inkább bitcoint veszünk, vagy Ethereumot, majd megvárjuk. Megyünk tovább. The charts. And by the way, if you use your Ethereum to sign up to the courses, this is when Ethereum is still valuable and you can get a lot of bang for your buck. Okay, don't wait until here. Okay, you'll have to use a lot more of your Ethereum. Now, knowing that these fractal patterns have repeated, knowing that we dropped 50% below, rallied up to the green line, plummeted 30% below the red line, and what is this fractal pattern saying? How low? Tehát ugyanazt mondta el, amit már eddig, és utána most mi várható ebben az esésben? Low did we drop from this point? Let's just take a little measured move here, and I hope you're sitting down because these. Na most nézzük meg ezt az esést egy méréssel, hogy az mit mutat. Moves are quite crazy, but we're talking about 67%. Meaning. Hopp. Ettől a konszolidációs fázistól, ahol vagyunk, egy 67%-os csökkenés volt 2018-ban, ami nagyon brutális durva. From this fractal pattern we're in now, Bitcoin plummeted another 67%. What would that put us at, ballpark? With Ethereum, 67% would put us roughly at $590. És itt van a célár. $590 Ethereum várható, hogyha megismétli magát a történelem. Ez a mostani 5000-es csúcshoz képest ez egy nevetséges összeg. Now there's a few ways to look at it, because Ethereum plummeted after we had this death cross, right? We had this fractal pattern, and as we got closer to the 3-day death cross, we had another leg down, we formed another base, and after we had the 3-day death cross, it broke that base and capitulated into its final leg down. Tehát beszakadtunk a 200-as mozgó alá, konszolidációs szakasz, még egy beszakadás, kisebb emelkedés, konszolidáció, és utána jön a végső nagy beszakadás. Tehát azt lehet mondani 1, 2, 3. Ultimately formed our base, and then we held that base for the next few years, forming that incredibly strong base to have us excel into a bull market, okay? This is incredibly healthy, this base that we formed, but it took 2 years, all right? Tehát utána itt ez a helyreállító szakasz, ez évekbe kerül, amit itt néztünk 2 évben, hogy utána újra bikás legyen a piac. Now, if we were to do the same, right, we would have this fractal pattern here. As we get closer to the point of the death cross, which by the way currently is in June, all right, towards the end of June, we would have another leg down prior to June, and then roll up into June, towards the end of June have this death cross, and then have our final capitulation right after that. Tehát most az várható, hogy júniusban érjük el ezt a halálkeresztet, és utána jöhet egy teljes kapitulációs szakasz, amikor az árfolyam lefelé indulhat meg. Ha ugyanaz történik, mint a múltban. All right, and then take a few years. But what do I think is going to happen? Here's what I'll say. És mit gondol most ő erről a dologról? Ethereum is not going anywhere.
Okay, I also believe NFTs are not going anywhere. There's a lot of use cases for Ethereum, but we need to get to the point where everybody is saying Ethereum is dead. Everyone is saying NFTs are dead. Everyone is saying crypto is dead. We're not. Azt gondolja az Ethereumról, hogy az Ethereum nem fog eltűnni a sülyeztőben, ez így fog velünk maradni. Az egész NFT-s rendszer, ami épül, az is itt fog maradni, bár sokan úgy fogják gondolni a beeséskor, hogy NFT-nek vége, Ethereumnak vége, kriptónak vége. Not even close to that yet. Everybody is still excited that a rally is around the corner. We're not close to the bottom yet. This is still in the first couple innings of this bear market, and you can. Az alj abszolút nincsen még meg, ez csak az első beesés volt, hogy most ezen az áron vagyunk. Még a további beesések még hátra vannak. See with your eyes right here. I will say this. I would be more excited about the future than doubtful, because you're going to have arguably the best buying opportunity of your life with Ethereum. If you weren't in the crypto space, amikor itt ebben a szakaszban te tudtál venni Ethereumot, az életed legjobb vásárlási lehetősége volt. back in 2018-2019, this is going to be a golden opportunity if you love Ethereum to load up. Now, És ami most 2022-ben várható, hogyha ismétli ezt a szakaszt, már pedig nagyon úgy néz ki, akkor az szintén a legnagyobb, a legaranyozottabb lehetőség lesz, hogy te Ethereumot vásárolja, feltöltsed a számládat. how do you know when to load up? There's a couple interesting things here. What I will tell you is when we actually had our golden cross, which was here in May 2020, when we had our golden cross, this is when we started holding this green line as support. This Amikor itt eljött az aranykereszt, mert ilyen is van, a halálkeresztnek itt a halálkeresztnek az ellentét az aranykereszt, amikor alulról szúrja át az 50-es mozgó a 200-ast, akkor utána indul meg az árfolyam, és ez a zöld vonal, ez mindig támasz lesz. Ilyen kisebbek lehetnek benne, kisebb beszakadások, de utána, amikor ilyen nagyobb és már nem tudja visszaszakítani, akkor jön mindig ez a probléma. was the moment that you said, hey, this bear market is over. We had our golden cross on the 3-day and we went to the moon. Amikor megtörténik ez az aranykereszt, akkor lehet kimondani azt, hogy a medvepiacnak vége, és utána újra megyünk fel a holdig. And we actually rallied right after this golden cross. We rallied roughly 2000. És amikor megtörténik ez az aranykereszt, amikor ez megtörtént a múltban, 2600%-ot emelkedett. Tehát gyakorlatilag az Ethereum ára 26-szorosára nőtt. Az azért tegyük hozzá, hogy az nem gyenge. 600, it's just absurd. 2600%. I mean, what I would look for is for us to continue following this fractal pattern, to find our bottom, to form our base, and to have our golden cross, okay? A lot of people will try to enter around the golden cross. Some people will try to time the bottoms. That's where you're going to get caught with your pants down. Na most a következő időszakban mi várható? Nagyon sokan akkor szállnak be majd, amikor elértük ezt az aranykeresztet, és akkor fognak vásárolni. Nagyon sokan már ebben a konszolidációs szakaszban, ami az aranykereszt és a halálkereszt között van, itt vásárolnak, és próbálják a legaljat megtalálni. But basically, if you enter the market anywhere down here prior to the golden cross, and in between this fractal pattern and the golden cross, you're going to look like a superhero. So, tehát, ha bármikor a halálkereszt és az aranykereszt között vásárolsz, ebben a lefelé menő szakaszban, akkor te szupersztár leszel hamarosan. 2-3 éven belül. right now, are we in a buyer's market or seller's market for Ethereum? This is clearly a buyer's market. The herd. Tehát ez a szakasz, mikor itt lent vagyunk, ami most 2022-ben vagyunk, ez most egy vásárlási piac. Itt most te ne adjál el semmit, mert most nem az a piac van, hogy eladunk. Ha már megvetted, akkor tartsad. Ha nem tudod, hogy mikor fog kiszakadni a piac, és akkor utána benne maradsz. Itt most csak vásárolni szabad, semmit nem adunk el. Is selling because they don't know what they're doing and they're going to capitulate, just like here. Capitulate is give up. There's going to be a lot of people that walk away from this space and just completely give up because it's too stressful.
Why? Because they don't have a strategy. Nagyon sokan a medvepiacban eladnak, mert gyakorlatilag nem bírják idegekkel, hogy a pénzük folyamatosan emésztődik fel, és inkább eladnak, mint hogy még nagyobb mínuszuk legyen. They didn't get their education like you are going to go to CryptoCrew University. És ez azért van, mert nincsenek benne azok a dolgok, amiket meg kell tanulni a tőzsdéhez, a kriptóhoz, a piachoz, hogy tudja ezt kezelni, ezt a dolgot. Hiányoznak ezek. And get your education so you can recover those losses, gain your financial freedom, set up your family for the future, and take this game seriously, all right? So I just wanted to present some facts and knowledge with you on Ethereum. This was a highly touted video. Everybody wanted me to make this video, so here we are. We'll be following this pound for pound, move for move. Hát körülbelül ennyi volt, amennyit el szeretett volna mondani, ez már a búcsúzó szöveg, és akkor végignézve újra az egészet, hát mit is mondjak. Nagyon-nagyon jól a múltban végigmutogatja, tehát ha végignézzük a chartot, akkor nagyon jól láttátok az egészet reprezentálva, hogy mi volt a múltban és mi várható most. Tehát ez a szakasz, ami beesett, ez még nem az első, még lesz még egy, még megtaláljuk az aljat. De nem az a lényeg, hogy az aljat megtaláld, az a lényeg, hogy a halálkereszt és az aranykereszt között, ha vásárolsz bárhol, akkor már te nagyon-nagyon jól fogsz járni. Feltéve akkor, ha hosszú távon te hiszel az Ethereumban, meg az emelkedésben, mert egyes influencerek azt mondják, hogy még a bitcoint is le fogja váltani, ilyen hajmeresztő kijelentéseket tesznek, de nem lehet tudni, hogy mi lesz a jövőben. Valószínű, hogy az Ethereum valamennyit regenerálódni fog, ha csak nem tényleg ugye leváltja a bitcoint, és akkor ez lesz az ász, nem tudjuk, de valószínű, hogy ez nem fog eltűnni a sülyeztőben. Nagyon sokan szeretik, nagyon sokan állnak mögötte, és ugye a legnagyobb kapitalizációjú altcoin. Itt van a jó bevásárlási lehetőség, nem sokára, hogyha tényleg bejön ez az összeomlás, és a történelem megismétli önmagát ugyanúgy, mint 2018-ban, akkor biztos, hogy nagyon-nagyon jól fogsz járni. Ez a $590, vagy $600, teljesen mindegy, vagy 700, amikor már lemegyünk 1000 alá, az már nagyon jónak fog számítani, szerintem bármilyen áron veszed, hogyha nézzük az 5000-es csúcsot. És ha tényleg reprodukálja magát hosszú távon, ha csinál mondjuk egy 10-es vagy egy 15-ös csúcsot 2025-ben vagy 26-ban, amikor jön a következő feleződés, akkor nagyon nagy bevételre lehet szert tenni vele. De ha nem megy vissza csak 3000-ig, akkor se fogsz a késbe dőlni. Köszönöm szépen, hogy megnézted a videót, szerintem hasznos volt ez az elemzés, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!